Sziasztok! Üdv egy újabb napi vlogban. Már régen volt ilyen videó a csatornán, úgyhogy gondoltam, csináljunk ma ismételten egy ilyet. A terv a következő. Elmegyek a Lidlbe bevásárolni, vagy hát elmegyünk a Lidlbe bevásárolni. Elég jól kifosztottuk a hűtőt, mert voltunk Győrben az elmúlt napokban, és előtte mi általában akárhova is megyünk, még hogyha csak egy ilyen 3-4 nap, igyekszünk a hűtőből minden, ami esetleg romlandó, elfogyasztani, hogy semmiképpen se várjon minket a hűtőben, amikor hazajövünk, úgyhogy elég jól kiürült minden, tényleg zöldség, gyümölcs, bármi. És a terv, hogy ebédre karfiolleves lesz, és túrógombóc. 1000 éve nem ettünk túrógombócot, és most úgy megkívántam. A karfiolleves az lehet, hogy az Ákosnak nem egy nagy kedvence, de azt gondolom, hogy egy évben egyszer meg lehet enni, úgyhogy abból fogok csinálni egy nagy adagot, és akkor így holnapra van ugyanúgy ebéd. Amit fogok még csinálni, az az, hogy és ez nem biztos, hogy teljes mértékben így videóra lesz rögzítve, meg hasonló, de én általában másfél havonta szoktam így DM-be, Ecofamily-be, tehát az ilyen helyekre elmenni, bevásárolni ilyen háztartási dolgokat, és azt szeretném összeírni, és akkor lehet, hogy majd amikor azt úgy összeírom, akkor egy kicsit mesélek róla, hogy én miket szoktam venni, hol szoktam venni. Szóval gondoltam, ha ez úgy érdekel valaki, tehát magát a teljes bevásárlást nem fogjátok látni, inkább azt, hogy én hogyan szoktam ezeket a bevásárlásokat megtervezni. Természetesen a vacsorát is meg fogom mutatni, hogy mit fogunk enni, és igazából ebből fog állni ez a kis vlog. Remélem, hogy vártátok már, mert tudom, hogy nagyon szeretitek az ilyen kis egyszerűbb, lazább videókat is, és nem feltétlenül mindig csak azt szeretnétek nézni, hogy lépésről lépésre hogyan készül valami, és hogy recept legyen róla. Úgyhogy indulok a Lidlbe, és akkor mutatom, hogy miket vettem. Meg is érkeztem a Lidlből, és hogyha nem probléma, most kivételesen így mutatnám, hogy miket is vettem, mert az állványomnak az a része, amire rá tudom rögzíteni a kamerát, azt nem találom. Szóval így mutatjuk meg, és a hűtött áru sarokkal kezdjük, mert azt szeretném minél hamarabb a hűtőbe berakni, mert szerencsére fantasztikus idő van. Na, szóval szokásos 2 liter tej. Vettem egy ilyen vegyes sertésmarha darált húst, mert majd krumplifőzeléket fogok csinálni, és fasírtot csinálok hozzá, majd a krumplit is látni fogjátok. Vettem GMO-mentes csirkemelfilét, ebből ismételten ilyen gyroszos csirkét szeretnék csinálni, salátával vagy tortillalappal, éppen ahogyan szeretnénk fogyasztani, csak hogy valami kicsit lightosabb is legyen. Van itt 4 szem vöröshagyma, szokásos 2 doboz görög joghurt, egy tejföld, ezt a karfioleveshez leginkább, mert én úgy szeretem, hogyha utólag kanalazhatom rá a tejföldet, és annyit teszek bele, amennyit szeretnék. Akkor itt van egy túró, de van még egy ugyanilyen dobozzal, mert az még pár napig biztosan jó, és akkor fél kiló túróból fogok csinálni majd túrógombócot. Konkrétan 2 darab felvágott, ahogy már megszokhattátok, nem visszük túlzásba, egy sertéskara és egy sült sonka, a Peacock Pure-tól egy ilyen szeletelt edámi sajt, vettem egy mozzarellát, egy teljeset, hogy úgy mondjam, és vettem mini mozzarellát, mert majd az esti vacsihoz ez fog kelleni, és itt még megbújt egy tojás. Most nem volt az a tojás, amit úgy általában most már veszek, az a friss tojás, a szabadtartású friss tojás, az egyáltalán nem volt, úgyhogy most vettem megint ezt a mélyalmosat. Akkor csak a szokásos kis biogyömbérsat, jó pár banán, uborka, ez a gigantikus uborka, csak 300 forint volt, hát tényleg ez is csak azt jelzi, hogy végre itt van a jó idő, és vannak ezek a zöldségek, amik most olcsóbban beszerezhetőek, ahogyan a fürtös paradicsom is, ezek is most nagyon szép pirosak voltak a Lidlben, úgyhogy vettem jó párat. Elfogytak itthon a magok, úgyhogy vettem most ezt az XXL-es kesudiót. Szerintem ezt szeretjük a legjobban, és ez, hát nem azt mondom, hogy egy hónapig, mert azért egy hónapig nem, de 2-3 hetente szoktam kb. Venni belőle. Akkor 2 darab avokádó, aminek azért még kell pár nap,
3 darab ilyen hegyes erős, ez kifejezetten az Ákos eszi, nekem ezek túl erősek, 2 darab répa, ez majd megy a karfiollevesbe, akkor Crimson Snow, ebből vettem 6 darabot. Most japán hetek vannak, de megmondom őszintén, nekem annyira nem vonzó ez a japán hetes kínálat, ami van a Lidlben, tehát tavaly, amikor először volt, akkor vettem pár dolgot, megkóstoltam, és úgy okés volt, de nem éreztem azt, hogy most ezeket újra meg szeretném venni. Az egyetlen dolog, amit most vettem, az sushi rizs, mert az teljesen elfogyott itthon, és ezt még nem próbáltuk, vagy kóstoltuk. Nem emlékszem, hogy múltkor volt-e. Lehet, hogy már volt múltkor is, csak nem láttam. De a lényeg, hogy most vettem egy csomaggal, ez fél kiló, és megnézzük, hogy milyen. Akkor egy saláta mixet, ezt is majd a vacsorához. Jött haza egy jó nagy zsák krumpli, a krumpli főzelékhez fog kelleni az egyik fele, a másik fele meg jó, hogyha van itthon, és akkor majd valamire fel lesz használva. Most nem akartam 4-5 szemet így külön venni, akkor mondom, veszek egy zsákkal. Zappehelyből 2 vettem most, mert most azt hiszem 30% kedvezmény volt rá, és akkor mondom, így is amúgy nagyon olcsó, de hát így még olcsóbb volt, úgyhogy vettem 2, és hát természetesen, ha már karfiolleves, akkor nem maradhat el. Igyekeztem valami barátságosabb méretűt venni, de hát nem tudom, karfiolból nem lehet kicsit venni. Na mindegy, ezért mondom, hogy biztos, hogy holnap is ezt a levest fogjuk enni. És azt hiszem, meg is mutattam nektek mindent, amit vettem, és akkor mondom is, hogy mennyibe került, és akkor még egyszer, hogy mik is fognak készülni itt a következő napokban. Itt is vagyok, csak gyorsan mi olyan hűtős, azt elraktam a hűtőbe. Szóval 22.805 forintot fizettem, és megmondom őszintén, egy picit meglepődtem, hogy csak ennyi lett, mert azért vettem húst, ez ugye nagyon drága, talán a Kesudjó meg a GMO-s csirke volt a legdrágább, mert mindegyik 2500 forint, na mindegy, tehát 5000 forint csak ez a 2 termék volt, de ebből is látszik, hogy ha jól összeválogatod a dolgokat, akkor azért még egész jó árban ki tud jönni egy hétre a bevásárlás. Akkor még egyszer gyorsan csak a heti menüt, szóval a mai napon lesz karfiolleves túrógombóc, ezt fogjuk enni holnap is. Akkor az egyik napon szeretném csinálni ezt a gyroszos fűszerezésű csirkét, amihez lesz vagy saláta, vagy valamelyik nap akár rizs is, tehát igazából meg zöldségek, igazából mindegy, de valahogyan így szeretnénk most ezt elfogyasztani. Ez általában 2 napra nem szokott elég lenni, így, hogyha a csirkét csak salátával esszük, de a 650 g csirkét meg nem egyszerre esszük meg, és általában egy adag marad. Tehát, hogy ezt valahogy már megfigyeltem, hogy ebből a kombinációból nem szokott nagyon kijönni 4 étkezés, vagy hát 4 adag, de a lényeg, hogy akkor valaki azt az egyik adagot vacsorára fogja megenni. Meg akkor a krumplifőzelék fasírtal, ez viszont biztos, hogy 2 napra elegendő lesz, tehát így most ezekkel, amiket vettem, 5 napra elegendő ebéd lesz, és akkor ami van még a fogyasztóban, és tudjuk enni a héten egyik nap, az ilyen spenót püré, tehát tudok spenót főzeléket csinálni főtt tojással valamelyik napon. És mint láthattátok, kenyeret, ilyesmit nem vettem, mert hogyha a gyroszhoz is szeretnénk ilyen tortillát, vagy ilyen pitát enni, akkor azt itthon gyors összedobom, és megvan. Illetve a mai napra nem is fog kelleni kenyér, mert este tonhal salátát fogok csinálni, tehát így mindenféle zöldséggel, a sajttal, amit vettem, meg hát természetesen tonhallal, azt fogjuk enni, és így pont jól jön ki, hogy ma elkezdem megetetni a kovászomat, hogy holnapra magához térjen, és reggel elkezdhessem úgymond bekeverni, hogy estére ki tudjam sütni. Úgyhogy ezért is fontos az, hogy az ilyen kenyérsütésnél előre kell tervezni tényleg 1-2 napot is, hogy jól jöjjön ki a lépés. Mivel van itthon görög joghurt, valamelyik nap a héten biztos, hogy fogok csinálni megint ilyen görög joghurtos bégölt, úgyhogy ezért is tényleg szinte nem azt mondom, hogy nem veszek egyáltalán, mert pont Győr előtt is, mielőtt mentünk, akkor vettem gyors itt a Coopban szeletelt kenyeret, mert pont
az utolsó napra így elfogyott minden, és nem akartam nekiállni sütni, úgyhogy azt vettem. Tehát, hogy azért néha szoktam venni, én is nem tagadom, csak amikor a Lidlhez tervezek, akkor ott már szinte egyáltalán nincsen a kosárban, és akkor ilyen 2 hetente egyszer, meg ha nagyon szükséges valamilyen pékáru, akkor kiszaladok a boltba. Tehát nem úgy akarom bemutatni magam, mint aki soha nem vesz pékárut vagy péksütit, mert azért néha a napján én is megkívánom a kakaós csiget vagy a túros táskát, és csak egyet-egyet veszünk, és nem állok neki itthon legyártani, nem tudom, 10, amiből ugye egy receptből kijön kb. Annyi kakaós csiga minimum, mert akkor azt meg nem esszük meg úgysem egyszerre, akkor azt le kéne fagyasztani. Persze így is lehetne, de azért én is szoktam ilyenekhez nyúlni, meg hát nagyon szeretem amúgy a városban, amik vannak ezek a kézműves pékségek, írtó drágák, de tényleg nagyon finom a pékáru. Ott van 1-2, amit nagyon szeretek, vagy szeretünk. Na mindegy, szóval ez lesz a heti menü a hétre. És amúgy, ha már említettem talán a videó elején, hogy Győrben voltunk itt most pár napot, meg Pannonhalmán, hát halljátok, én beleszerettem ebbe a városba. Természetesen a belvárosi részben voltunk csak, tehát hogy megnézzük a nevezetességeket, meg hogy eltévedjünk a rengeteg kis, és itt most idézőjelben mondom azt, hogy eltévedjünk a rengeteg kis utcában, hát tényleg nagyon gyönyörű kis város, tehát tényleg olyan. Azt mondtam az Ákosnak is, hogy olyan, nem tudom, egy kicsit ilyen mediterrán hangulata van, és nem tudom, hogy miért, de ahogy a szűk kis utcákban, hogyha pont úgy mész, hogy lelátsz a folyóhoz, a messzibe, és ilyen nagy fehérséget látsz, hát tényleg olyan érzésed van, mintha a tengerpartra sétálnál le. Na mindegy, úgyhogy én tudom csak ajánlani bárkinek, hogyha szeretnétek belföldön utazni, és nem voltatok még Győrben, mert én nekem, hát nem tudom, 40 év kellett ahhoz, hogy eljussak Győrbe, pedig hát itt van egy órára kb., de hatalmas élmény volt, és Pannonhalma is gyönyörű volt, ott is több órát bolyongtunk, meg minden. Na mindegy, most ezt így elmeséltem nektek, csak tényleg olyan jó élményt hagyott bennem, hogy gondoltam, megosztom veletek, meg páran írtátok is, amikor Instán megosztottam a sztorikat, hogy ott vagyunk Győrben, hogy ti győriek vagytok, vagy győriek voltatok, és még ajánlottatok is helyet, hogy hova menjünk el enni, úgyhogy innen is köszönöm. Szóval, hogyha nem csak az itteni konyhakalandos tartalmakat szeretnéd követni, akkor Instán is kövessetek be, és akkor ott láthatjátok, hogy úgy általában merre járkálunk. Na mindegy. Most eleget beszéltem, szerintem iszok egy kávét, és akkor neki is állok a levesnek, hogy azt így összekészítsem, és bekeverem a túrógombóchoz a kis masszát, az is akkor állhat egy picit, amíg a levessel szórakozok, vagy amíg a leves fő, és akkor az kb. Úgy el is készül ebédidőre, úgyhogy megmutatom akkor, hogy hogyan készül, és hogy milyen is lett a végén, természetesen kóstolunk egyet. Nekem a túró gombóc receptem, hát most már szerintem évek óta ezt csinálom. Fél kiló túróhoz rakok kb. 120 g búzadarát, rakok egy zacskó ilyen vaníliás cukrot, egy evőkanál cukrot, 2 tojást, a csipet sót azt mindjárt belerakom, most pont eszembe jutott, elfelejtettem, illetve most nem is tudom, hogy került-e bele más.
Most megzavarodtam a csipet sótól, de a lényeg, hogy a leírásba odaírom nektek, hogyha esetleg érdekel, és akkor én ezt szoktam hagyni egy órát is a hűtőbe, hogy a búzadara, vagy hát a gríz az jól megszívja magát, és akkor gyönyörű kis gombócokat lehet formázni, nem esik szét, úgyhogy nekem ez a bevált receptem. Na, most már bekerült a karfiol is a levesbe, és szerintem kb. Egy fél óra, és készen is van, illetve, amit láthattátok, a túrót is, vagy hát a túró gombócnak való masszát, azt bekevertem, és szerintem az lesz, hogy először eszünk a levesből, és szerintem csak utána fogok nekiállni a túró gombócnak, hogy megcsináljam. És amit még nem döntöttem el, az az, hogy zsemlemorzsát pirítsak le, vagy grízt pirítsak le, és azt így felönteni vízzel, mint amikor grízes tésztát csinálsz, mert egyszer voltunk egy étteremben, ahol túrógombócot lehetett választani, mint desszert, és választottuk, és konkrétan ilyen grízes bundában volt, és én így még nem ettem soha, és szerintem egy fantasztikus ötlet, hogy nem zsemlemorzsába forgatod meg, úgyhogy majd még kitalálom, hogy akkor most jött el az ideje, hogy kísérletezzek ezzel, vagy maradok a hagyományosnál, ezt majd még kitalálom. Tejfölt meg a porcukrot én előre beszoktam keverni, és úgy adagoljuk rá mindig, amennyit szeretnénk rakni, tehát nem így külön, hogy tejföl, és akkor így ráborítok egy evőkanál, nem tudom, porcukrot, hanem így mindig előre beszoktam keverni, és akkor egy ilyen kis dobozkába rakom, ami lehet a hűtőben, és mindig, amikor nyúlunk egy gombóchoz, akkor már rögtön lehet rá rakni. És akkor ebéd után, mint mondtam, egy kicsit megnézzük, hogy akkor hogyan csinálom ezeket a DMS, Ecofamilis, Fressnapfos bevásárlásokat. Addigra mindenképpen összeírom, hogy mi mindenre is van szükség, hogy vegyünk, meg hogy miket vettem múltkor. Tehát ezek így jó alapok arra, hogy én mindig az előző blokkot azt meg szoktam tartani, mert így, hogyha online is rendelek, akkor nem felejtem el. Mert amikor járom a boltot, akkor ezt megláttam, akkor ezt is megveszem. De így, hogyha online nézem, akkor esetleg valamit el tudok felejteni, de most már egy jó ideje ezt a trükköt használom. Na de első körben akkor legyen kész az ebéd, és azt kóstoljuk meg. Na, nem tudom úgy beállítani a kamerát, hogy a tányért is lássátok, meg engem is, de a lényeg, hogy most raktam rá egy kis tejfölt, azt jól elkeverem, és amint láthattátok, én viszonylag nagyobb, úgymond rózsákat hagyok meg a karfiolból, mert ha nagyon picire csinálom, és már múltkor is volt így, hogy akkor nagyon szétfőtt, úgyhogy inkább egy picit nagyobbra hagyom, és akkor majd a kanállal kisebb darabokra vágom. Amit raktam bele, az vöröshagyma, fokhagymapor, só, bors, babérlevél, piros paprika. Itt a vége felé raktam bele szárított petrezselymet, meg hát répa és karfiol, szóval nem egy túl bonyolult leves, és viszonylag hamar meg is van, hisz a karfiol is egész gyorsan megpuhul. Azért is szoktam én is a répát előbb belerakni, mert a répának tovább tart a puhulási fázisa. Tehát a lényeg, hogy a répa lassabban puhul meg, mint a karfiol. Most ezt jól megmondtam. Na mindegy. Szóval kóstoljuk meg, már kóstolgattam, és nekem nagyon ízlik, de így, hogy tejfölt is raktam bele, nem kóstoltam még, úgyhogy lássuk, milyen is lett. Egyrészt forró, de nagyon finom, nagyon jól esik. Ja, és mint láthattátok, az lett megszavazva, hogy együk meg ezt a karfiol levest most, akár 2 tányérral is, és akkor egy kicsit később csináljam meg a túrógombócot, úgyhogy az lesz majd.
Hát tényleg nagyon jól esik. Már olyan régen csináltam, mert Ákos a karfiót, a brokkolit nem annyira szereti, és akkor azért nem csinálok, nem tudom, minden második héten, de meg tudunk egyezni, hogy vannak ételek, amiket azért, ha nagyon kell, akkor ő is meg tudja enni, tehát azért felnőttek vagyunk, nem vagyunk annyira finnyásak, egy-két dolog van igazából, amit esetleg ő nem szeret, vagy én nem szeretek annyira, de hogyha a másik megkívánja, akkor meg el lesz készítve. Szerintem legyen az, hogy akkor megebédelünk, legalábbis a levest, és megcsinálom a listát a online bevásárláshoz, és akkor utána fogok nekiállni a túrógombócnak. Na, most egy jó, hát kicsit több mint fél órát elszórakoztam itt azzal, hogy összeírtam, hogy mi mindenre van szükség. DM, Ecofamily és Fressnapf. És úgy szoktam kezdeni, és azért szeretem így online megnézni a dolgokat, mert van átfedés, hogy egy adott termék esetleg megvan a DM-ben is, és megvan az Ecofamily-ben is, vagy valami megvan az Ecofamily-ben is, megvan a Fressnapfban, és mindjárt rátérek erre, és itt szoktam megnézni egy kicsit az árakat. Vannak ilyen tisztálkodási, tisztítószerek, amiket mindig ugyanazokat veszem, független attól, hogy esetleg most mennyibe kerül, de azért viszonylag gyakran meg szoktam nézni azt, hogy van-e valami akció akár a mosógép kapszulákra, a mosogatógép kapszulákra, öblítőre, ilyenekre, vagy akár WC papír, papírtörlő, ezeket mind meg szoktam nézni, hogy éppen a DM-ben vagy az Ecofamily-ben milyen áron vannak. Olyan nincsen, hogy csak a DM-ben vásárolok, mert egyrészt az Ecofamily-be én a celliliszt miatt megyek, a kenyérlisztem miatt, mert azt ott tudom megvenni nagyon jó áron, és emiatt van, hogy meg szoktam nézni, hogy amiket veszek, ilyen tisztítószerek, hogy van-e olyan, ami éppen valamennyivel olcsóbb az Ecofamily-ben, vagy sem. És amúgy azt kell, hogy mondjam, hogy nem sokkal olcsóbb, vagy szinte tényleg hasonló áron vannak az Ecofamily-ben márkák, mint a DM-ben. És ezt most azért mondom, mert én a DM-ben nagyon szeretem a DM saját márkás termékeit. Nekem a legtöbbel nincsen semmi problémám, és ezért én azokat szoktam venni szinte a mosószertől elkezdve a WC papírokon át, a papírzsebkendő, minden ilyet, azt DM saját márkásat veszek, és egyedül talán tusfürdő, meg a hajsampon az, amit nem onnan veszek, vagy nem azt a márkát veszem, mert hajsamponban egy kifejezett fajtát szoktunk venni Ákos miatt is, mert hogy a fejbőr miatt olyat kell használni. A tusfürdőt meg én a baba tusfürdőket szeretem nagyon, és ezért nem szoktam nézni, hogy most a DM saját márkás az olcsóbb lenne, de vettem régebben, és nekem azok annyira nem jöttek be, mert nem habzik eléggé, vagy hasonló. Na és emiatt igazából én mindig 3 helyre szoktam elmenni. Mint tudjátok, ha élelmiszer bevásárlásról van szó, akkor a Lidl az, ahova szinte menni szoktam csak, de amikor ezekről a termékekről van szó, akkor valamilyen szinten kénytelen vagyok 3 helyre elmenni, vagy 3 helyről megrendelni. És most is azt fogom csinálni amúgy, hogy megrendelem ezeket, mert a hét most úgy alakul, hogy nem úgy igazán tudunk elmenni, illetve egy bizonyos összeg fölött ingyenes a kiszállítás, szóval teljesen jó. A Fressnapfban természetesen a cica miatt szoktunk menni, leginkább amúgy az alom miatt, mert van egy nagyon jó alom a Fressnapfban, amit mi venni szoktunk most már nagyon régóta, mi ezzel vagyunk a legjobban megelégedve. Lehet, hogy nem a legolcsóbb, de nem is a legdrágább alom, viszont mint állagra, meg teljesen szaktalan, miután elvégezte a macska a dolgát is, ezért mi ezt nagyon szeretjük, úgyhogy ez az, amit én 3-asával, 4-esével szoktam venni, és most is ez lesz, hogy végül a Fressnapfban csak ezt fogom megrendelni, 4 ilyen nagyobb kiszerelésű almot, mert néztem a macska eledeleket is,
és most azok az Eco Family-ben olcsóbbak, mint a Fressnapban. Tudom, hogy a Fressnap alapban nem a legolcsóbb hely, mert azért ott nem tudom milyen prémium kajákat is lehet venni, de én megmondom őszintén, a cica 16 éves, és Friskies-t, Félixet néha, ilyeneket adunk neki, és nincsen semmi baja, szóval meg gyutifalatokat kap, tehát mi ilyeneket szoktunk neki venni, és akkor ezt szoktam megnézni, hogy hol, milyen áron vannak ezek a kiszerelések, és én mindig ezeket a nagy 24 zacskós kiszerelésű dobozokat szoktam venni, és most is ez lesz, hogy az Eco-ba a macska kajákat, azt ott fogom megvenni a liszttel együtt. Mindig úgy számolom ki, hogy kb. Az egy hónapra elég legyen. Tehát, és ugyanígy a lisztet is, így héten egyszer vagy kétszer szoktam kenyeret sütni, tehát egy 4 kg lisztnél több nem szükséges, meg amúgy is vigyázni kell, hogy olyan nagy mennyiségbe berendelt, mert már múltkor is volt olyan, hogy olyat vettem, amit megnéztem, hogy egy hónap múlva lejárt volna a liszt. Na most tudom, hogy egy liszt nem feltétlenül jár le, csak mivel ezek tényleg nem tartalmaznak semmilyen plusz anyagot, ezért nem szeretnék kockáztatni, mert már jártam úgy, hogy valami elkezdett bogarasodni, szóval erre oda szoktam figyelni. Tehát a Fressnapban veszem az almot, és akkor az Eco-ban meg a macskakaját, meg a lisztet, és igazából minden mást, ami a tisztálkodással kapcsolatos, én azt a DM-ben szoktam megvenni. Szerintem életemben, hogyha kétszer voltam Rossmannban, és azt is, hogyha éppen voltam a városba, és valami kellett, és pont az volt a közelben, de már nagyon régóta DM-ezek, mindig használom a kuponokat, szerintem ez egy tök jó dolog, tehát most is van azt hiszem majdnem 3000 forint bent a kis kártyámon, amit most fel fogok majd használni, és már mondtam múltkor is talán, hogy ezt a DM-es zöldségkocka levest, ezt jól megmondtam, szóval ezt az étel ízesítő kockát, ezt a DM-ben szoktam venni, ezt a bio terméküket, ami van, mert ebbe tényleg semmilyen tartósítószer nincsen, és nekem nagyon ízlik, úgyhogy én ezt szoktam hozzárakni, hogyha levest csinálok, vagy hogyha főzeléket, vagy hát ahova úgy igényli, hogy legyen risottóhoz például. A DM-ben szoktam venni a kollagént is, én ezt a Magic Hair-t használom, és ezek ilyen kis gumimacik, amiből 2 be kell kapni, és akkor ez van. És igazából minden más, tényleg fogkrémtől ezeket is a DMS saját márkásat használjuk, és tehát, hogy nem veszek 1500 forintért fogkrémet, hogyha a 300 forintos is ugyanazt végzi. Az ilyeneknél azért úgy gondolom, hogy tényleg nem tudom, hogy mennyire éri meg ezeket a nagyon drága, nem tudom, Sensodyne meg a társai márkákat megvenni, és most ezt csak azért mondom el, és tudom, hogy most nagyon nem kapcsolódik így a konyhakalandokhoz, de gondoltam egyszer úgy szívesen beszélnék erről, hogy én ezeket hogyan szoktam vásárolni, vagy hogy miket veszek nagyjából, de amúgy meg, hogyha érdekel titeket, hogy egy ilyen havi bevásárlás az hogy néz ki tényleg, hogy akkor mik is jönnek meg, mert most tudom, hogy csak így nagy vonalakban beszélek, de mivel nekem mindegyik kb. Ilyen, ezért nem látom értelmét annak, hogy folyton rendszeresen ezeket megmutassam, mert nem szoktam így nagyon újdonságokat kipróbálni. Nagyon szeretem azokat a videókat, ahol amúgy lányok ezeket a termékeket mutatják, hogy most nem tudom, ilyen tusfürdőt vett, ilyen illattal, de nekem az ilyenekre nincsen úgy igényem, tehát én az egyszerű illattal is meg vagyok elégedve, a lényeg, hogy tiszta legyek, és én ezért nem szoktam ilyenekkel kísérletezni, hogy most milyen dezodort, vagy nem tudom mit kipróbálok. Úgy gondoltam, hogy egyszer érdemes esetleg erről beszélni, hogy hát ha érdekel titeket, és elmondom, hogy ez nálunk hogyan szokott kinézni, mert hasonló a logikám, mint amikor heti menüt tervezek, hogy ugye előre megnézem azt, hogy akkor mi van itthon, mit kell venni, mit főzzünk, ugyanez a
sima bevásárlásnál is, amikor ilyeneket veszek, hogy mi fogyott el, mi meddig jó, tehát, vagy mi meddig elég, inkább így mondom. Tehát most már ezt is tök jól tudom, tehát fölöslegesen nem veszek, nem tudom, most nem tudom, 3 tusfürdőt, mert annyi nem fogy el egy hónap alatt. Ha csak nem valami, nem tudom, hatalmas akció van, de hát már nem szoktak ilyenek lenni, akkor talán, de amúgy meg tényleg úgy vásárolok tudatosan, hogy tudom, hogy mi meddig áll el, vagy mi meddig tart ki, és akkor azt szerint veszem meg. Na, én azt gondolom, hogy most úgy eleget beszéltem erről, és csak hogy kapjatok valami képet arról, hogy ez akkor kb. Most összegben hogy is néz ki. A DM-ben kb. 26 000 forintot fogok fizetni, és akkor ebből lejön majd ilyen kuponos kedvezmény. Az Eco Family-ben 20 000 forint, a macskaalom, meg a celluliszt, hát a 20 000 forintból 1400 forint a liszt, szóval a legtöbb az a macskakaja, és akkor a Fressnapban pedig 4-et veszek ebből a 8 literes macskaalomból, ez bőven elég lesz akkor így egy hónapban, és ez majdnem 24 000 forint. Úgyhogy így néz ki nálam egy ilyen nem élelmiszerekkel kapcsolatos bevásárlás. Nem tudom, írjátok meg, hogy ti amúgy az ilyenfajta bevásárlásokat, azokat hol szoktátok intézni, vagy hogy mennyire jártok különböző helyekre, vagy esetleg nektek is a DM, vagy akár a Rossmann is nagy kedvenc, és inkább ott intézitek el. Én, mint mondom, online mindig megnézem azt, hogy akkor most jó döntéseket hozok-e a bevásárlás szempontjából, és így akkor biztos vagyok abban, hogy nem az van, hogy valahol esetleg a dupláját fizettem ezeknek a termékeknek, és máshol olcsóbb lett volna. Na, de akkor ezzel most le is zárom ezt a részt, és nekiállunk a túrógombócnak. Elérkeztünk ehhez is, hogy elkészült a túrógombóc. Lássuk, hogy milyen lett. Nagyon finom, már régen rontottam el szerencsére. Ez egy nagyon finom, puha gombóc lesz. Természetesen, aki egy kicsit szeretné gazdagítani, az rakhat bele még több grízt. Én nem szoktam, én a túró ízét szeretném érezni, és végül zsemlemorzsát pirítottam le, gondoltam, ne ma kezdjek el itt kísérletezni dolgokkal, úgyhogy azt pirítottam le, és abba forgattam meg. Ebből a mennyiségből én 10 darabot szoktam csinálni, és akkor azt így elfogyasztjuk a következő pár napban. Na de akkor végre elkészült az ebédnek a másik fele is, és még leadtam az online rendelést is, úgyhogy most iszom ismételten egy kávét, egy kicsit megpihenek, és akkor érkezem, hogy vacsorára mit eszünk. El is érkezett az este, és összeállítottam ezt a halál egyszerű kis salátát, ami jó nagy adag lett. Közben a Malkovics imádja a tonhalat, úgyhogy ezért most itt meg van őrülve konkrétan körülöttem. Na, cica, úgyni. Szóval hatalmas adag lett, még lehet, hogy sok is lesz kettőnknek, de ez legalább eláll, hogyha most holnapra marad belőle. Mint mondtam, tényleg nem egy bonyolult saláta, igazából mindent csak összekeverek, és egy picit sózom. Attól függ, hogy a lé, amiben a tonhal van, mennyire sózott, azt szerint sózom egy kicsit, pici olívaolajat rakok rá, és semmi mást, nekünk ez így tökéletes kis vacsora, kis lightos, fullos tonhal saláta. Úgyhogy remélem, hogy tetszett nektek ez a kis napi vlog, így, hogy egy kicsit beszélgettem is veletek. Bocsánat, csak közben itt a macska körülöttem sündörög. Szóval, hogy így beszélgettünk egy kicsit. Mint mindig, megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!
Hát akkor szerepeljél te is egy kicsit a videóban, hogyha már rendeltem neked macskakaját, hogy kinek is rendelem itten ezeket az elemózsiákat.